Köszöntöm nézőinket, Önök a Hírháttér című műsort látják itt a Mosonmagyaróvári Városi Televízióban. Ha víz, vezetékes víz világnapja, akkor friss fesztivál Mosonmagyaróváron, nyugodtan mondhatjuk, hogy ez már hagyomány itt a városban. Sok szeretettel köszöntöm Leitner Lászlót, az Aqua Szolgáltató Kft. Ügyvezetőjét, hisz a friss fesztivál a friss víz révén, és akkor nem árultunk el nagy titkot, hisz a kezdetek óta a friss víz, szigetközi friss víznek a népszerűsítése is a célja ennek a rendezvénynek. És hát úgy általában azt népszerűsítik, hogy nagyon egészséges az a víz, amit itt nálunk még a csapból is folyik. Ez folyik itt nálunk. Érdemes ezt inni, hiszen a szervezetünknek jót tesz. És akkor ezt majd fogjuk most boncolgatni, hogy miért is jó még a friss fesztivál. Nagyjából jól foglaltam össze, ugye így bevezetőben a céloknak egy részét legalábbis. Természetesen teljesen jó. Igazából a szigetközi friss fesztivál valóban a szigetközi friss víznek a gondolatából jött létre, de talán néhány gondolatot kellene mondanom arra is, hogy ez egy ivóvíz, amit a vezetéken keresztül is szolgáltatunk, amivel nem sok helyen van ugyanez a történet, és mi valamikor azt tapasztaltuk, hogy bizony megváltozott Magyarországon a vízfogyasztás, sok helyen, sajnos nálunk is hallok néha olyan különböző reklámot, amivel a ásványvizeket viszik előrébb. Mi nem az ásványvizek ellen akartunk, de be akartuk mutatni azt, hogy van más alternatíva ebbe a történetben, és ivóvizet igenis érdemes inni, és igenis kiváló ivóvíz van. És úgy gondolom, hogy rendhagyó lesz ez a harmadik szigetközi friss fesztivál, hiszen komoly bejelentéssel is készülünk ebben a kérdésben. Ma Magyarországon az egyik legjobb vízről beszélünk. Mi lesz a bejelentésnek a témája, mert gondolom nem véletlenül időzítették a friss vízfesztiválra, vagy a friss fesztiválra ezt a bejelentést, de azért kicsit próbáljuk meg így árnyaltan körbejárni azt, hogy mi ez. Nagyon szívesen, de természetesen az érdekesség az mindig attól fakad, hogy érdemes megnézni a különböző híradásokat majd. Mosonmagyaróvár neve föl fog merülni. Ha nézzük, akkor volt már itt egy Momondi, szerintem ez 2 évvel ezelőtt, ha jól emlékszem, akkor volt már csapvízivási rekordkísérlet, külön is, meg a fesztivál keretében is. Idén viszont pünköstkor lesz, ez viszont a csillagok együttállása, tehát nem véletlenül van ilyenkor a se pünköst, ugye az húsvéthoz kapcsolódik, de most ez egybeesik egy jeles ünneppel, ami viszont a friss fesztiválnak kezdetek óta a meghatározó időpontja. Most is ehhez alkalmazkodtunk. Gondolkodtunk az, hogy pont a pünkösdi időszak, de azt gondolom, hogy van miért hálát adnunk, és a pünkösd és a víz azért önmagában összekapcsolható. Ugye itt a vezetékes víz világnapja van, ugye? Igen, pontosan június 8-án. Ez lesz június 8-án, és ha pünkösdről szó esett, akkor egy néphagyomány, a királyválasztás is szerepel a programokban, illetve pünkösdi szentmise is lesz. Ez akkor a pünkösdi jegyét is magukon viselik. Az egész koncepciót azt szerint állítottuk elő, hogy itt most 4 napos fesztiválról beszélünk, hiszen a pünkösdi időszak egy kicsit hosszabb, mint szokott lenni. 4 napból az első 2 nap az, ami a lendületesen fiatalosabb területet érinti, de úgy gondoljuk, hogy azért a pünkösdöt és a pünköstétfőt megfelelően kell megünnepelni, annak megfelelően állítottuk össze a programot, ez jól látszik, ezt mindenki tudja olvasni Facebookon, hirdetésekben, mindenhol. Úgy gondolom, hogy megfelelő gondolattal tudtuk ezt a dolgot meghatározni, és hát ha pünkösdről van szó, akkor egy pünkösdi mise, szent mise, azt gondolom, hogy mindenképpen egy jó választás. És szeretnénk a néphagyományok felé is visszamenni. Szeretnénk méltóképpen megünnepelni, és ezt a napot tekintjük a fő napjának a egész 4 napos. A friss fesztiválnak ugye jellegzetessége az is, hogy a családokat is várják, illetve a családokra is gondolnak, amikor programot szerveznek, hisz minden nap játszóház lesz, tehát egy kellemesen el lehet tölteni ezt a napot a parkban, vagy ezeket a napokat a parkban. És ha tovább nézzük, akkor Balkán felé is elmozdul ez a fesztivál, hiszen Szerbiából Boban Markovic. Jól emlékszem, hogy a programban, de lesz már az első nap is egy balkáni blokk DJ. Alapvetően nem ez a cél. Alapvetően a célunk továbbra is ugyanaz.
Mosonmagyaróváron ez egy tényleg családközpontú fesztivál legyen. Nyilván az értékrendünkhöz kapcsolódóan. Nyilván a vízről kell szólni, hiszen mi ezt képviseljük, és azt gondolom, hogy ennek a tudatformálása az azért a feladatunkhoz tartozik, és mindig örömmel látjuk, hogy azért az emberek jelentős része ezt érti, fontosnak tartja, és a gyerekeinek, unokáinak is továbbadja, hogy ez egy fontos kérdéskör. És ehhez kapcsolódóan, ha víz, akkor én örömmel jelenthetem, hogy egyre nagyobb arányba adunk a gyerekeinknek vizet üdítők helyett. Tehát közvetlen kapcsolat a gasztronómiával az egy nagyon fontos történet, illetve a specialitása, hogy a mosonmagyaróvári víz az hihetetlen jó nyilván flöccsökhöz, a borhoz. Ez nagyon sok szommeliernek a véleménye. Nagyon komoly üzleteink vannak a borászatokkal, hiszen jönnek ezért a vízért, mert ez semleges, és nem viszi el sem az italizét, sem az ételizét. És az elmúlt fél év, háromnegyed év azért a víznek a fölértékelődéséről is szólt. Azt kell mondanom, hogy az Olasz Hidroszommelier Szövetségnek a vezetője itt volt, és mondta, hogy hát ő sokfajta vizet kóstolt, angol, olaszt, franciát, svájcit, méltó helye van a mi vízünknek is ebbe a tartomány, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez mindenképpen előremutató kérdéskör. És ha víznek helye van, akkor a gasztronómiát erősíteni kell, hogy egy egyre erősebb gasztronómia legyen, hogy azokat is ki tudjuk hívni, akik már a bírsli kolbász kérdéskört már nem biztos, hogy élvezik egy fesztiválon, ténylegesen egy kicsit ízlésesebb, finomabb ételekkel is tudjanak élvezetet nyújtani maguknak. Ja, több helyen is lehet nézni a programokat, és talán erről most nem is beszélnénk, hiszen akinek kedve van, az tud böngészni a legnépszerűbb közösségi portálon, hogy ügyvezető úr is mondta, van saját honlapja is a rendezvénynek, amelyből meg lehet látni azt, hogy mikor, melyik nap kik lesznek a színpadon. Van ott egy térkép is, tehát még azon is sikerül eligazodni. Megtudjuk, hogy hol a VIP bejáró, hogy hol merre menjünk, vagy merre éppen ne menjünk. Vannak kapuk is. Mi célt szolgál a kapu, hiszen nagybetűkkel szerepel, hogy ingyenes a rendezvény? Ez továbbra is ingyenes marad, ez a rendezvény. Úgy gondolom, hogy egy picit az embereknek érezni kell, hogy a család szempontjából raktuk össze ezt, és azon adott kapun persze a gyerekkel csönenket máshol is, de hogyha lát kaput, akkor többségében azt érzi, hogy itt van egy tér. Ezen a téren belül kell, és azt mondhatja is a szülő neki, hogy bizony ezen a kapun ne menj át, ne menj be az erdőbe, és ennek hatására a család kényelmesebben, nyugodtabban tud szórakozni. Ennyi a célja összesen, hogy lehessen azt mondani, hogy igen, fiam, ezen a területen maradjál. Mennyire jellemző ez egy vízi közműszolgáltatónál Magyarország szerte, hogy friss fesztivált rendez, de hát nevezhetjük ezt ugye természetesen területenként másnak is ezt a fesztivált, hogy ennyire felkaroljon egy a legfőbb szegmensét ugyan a saját működésének, de hát hogyha egy vízi közműszolgáltatót meghalljuk, vagy az Aquát konkrétan itt Mosonmagyaróváron, hát legkevésbé egy olyan rendezvény jut az eszünkbe, amit egy ilyen cég szervez. Természetesen ez egy nagyon jó kérdés. Tudok olyan fesztiválról, amit részben vízmű szervez, viszont nem nagyon tudok olyan vízműről, akinek az a célja, hogy a vizét világszerte ismerjék és egy brand legyen. Nekünk ez a specialitásunk. Minden területnek megvan a specialitása, ki ezen a területen nagyobb, ki azon a területen. Nekünk ez a specialitásunk, és ez emiatt az ahhoz szükséges dolgokat is megtesszük. Úgy gondoljuk, hogy a friss fesztivál egyszerre több mindent tud adni, értéket ad az embereknek, hála Istennek támogatásokból tudjuk finanszírozni, tehát ez a fő forrása, és emellett pedig előrébb viszi azt a gondolatot is, hogy a vízre tudjunk gondolni, és természetesen előre viszi a szigetközi friss víznek a dolgát. Azért neveztük el a szigetközi friss vizet is így, hogy a térséget
jobban propagáljuk az egész országban, jobban megismerjék, hiszen ha csak kiejti valaki ezt a nevet, akkor előbb-utóbb meg, hol a fenében van ez a Szigetköz. Hiszen én sok emberrel beszéltem, akik ezt nem tudták. Érdemes továbbvinni, érdemes egy ilyen terméket odaadni, és talán többen jönnek megnézni azt a csodát, amiben nekünk naponta van részünk. Mennyire sikerült ezt a friss fesztivált? Most már a harmadik éven azért már lehet valahogy gondolom levonni következtetéseket, és nem is igazából a fesztivált, hanem magát a szigetközi friss vizet ismerté tenni Magyarországon. Ugye többször volt szó ebben a stúdióban is, illetve itt a Moson-Magyaróvári Városi Televízióban is, ez egy prémium kategóriás víz, megszólítanak olyan jelentős többcsillagos szállodákat, ahol egyébként meg már elfoglalta megfelelő helyét. De azért hogy állnak a szigetközi friss víz népszerűsítésével? Nyilvánvalóan vannak terveink ebben a kérdésben, és azt kell mondanom, hogy amit 2-3 évvel ezelőtt láttunk, ahhoz képest jóval többet értünk el. Ha azt mondom, hogy a 100 elitebb étterem és hotelt nézzük, abból 46-ban benn vagyunk. Mindegyikben, ahol Michelin csillagos séf főz, a mi vízünk van ott. Én azt gondolom, hogy ez magáért beszél. Mi ebbe a kategóriába akarunk menni, nem akarok semmi más vizet levinni, de mi a prémium kategóriába tudunk menni, mert itt látunk piacon a részt. Mi nem tudjuk megoldani önkormányzati cégként, hogy hihetetlen olcsón PET-palacba gyártsunk. Nem is ez a célunk, nem is ez a filozófiánk, mi ebbe a kategóriába. Egyre többen hívnak fel, hogy azért örömmel vettük, hogy itt, ott, és most tájegység nem mondom, de nagyon sok tájegységről, hogy ebbe a pincészetbe, ebbe az étterembe, abba a hotelbe megszálltam, és akkor ott szigetközi friss vizet tudtam inni, és ez egy örömteli dolog. Természetesen még vannak helyünk, ahol megyünk, illetve hát a külföldi megindulásunk is, hát tavaly év végére már elindult, nyilván sok-sok feladattal jár még ez, sehol sem rövid idő, míg egy vizet bevezetnek, nyilvánvalóan kell, hogy ehhez idő is legyen, pénz is legyen, és elsősorban elkötelezettség. Mennyire lehet a szigetközi friss víz proféta a saját hazájában, illetve ami többször elhangzott kiváló minőségű tisztítás, adalékanyag nélküli csapvízünk, ugye ezt sem árt mindig hangsúlyozni, mert sokszor hallja az ember az utcán, nem mindenki tudja ezt. Mennyire proféta a saját hazájában a szigetközi friss víz itt a környékünkön, illetve a csapvizet, mennyire, milyen visszajelzéseik vannak? Sok embernek pozitív a visszajelzés, hogy ez egy jó üzletnek tűnik. Hála Istennek sok embert tudtunk rászoktatni arra, hogy a csapvizet így, vagy hogyha szeretne buborékos formát, akkor mondjuk egy szódasztrímmel, vagy bármi olyan megoldással, műszaki megoldással, ami ezt kényelmesen meg tudja oldani, otthon jót vagy jobbat tud előállítani, mint a legtöbb ásványvíz. Ebben mentünk előrébb. Nyilván egy tudatformálás az hosszú időt vesz igénybe, mi ebbe elköteleződtünk, és nyilván azzal is szembesülünk, hogy számos esetben a vendéglősök, éttermesek kérdéseben nem mindig tudnak mellénk állni, mert hát akkor megnyitom a csapot, hogy ez folyik. Igen, ez egy pozitív dolog, hogy ugyanaz folyik. A másik oldalon itt nehezíti a körülményt, de nem az a célunk, hogy minden háztartásba mi vigyünk szigetközi friss vizet, soha nem is ez volt a célunk. Nekünk az volt a célunk, hogy picit az egészségesebb irányba toljuk el az egész ivóvíz, ásványvíz fogyasztás kérdését. 100%-ra meg vagyok győződve, hogy Magyarországon a megoldás az, hogy a háztartásokban ivóvizet igyon valaki. Ha kell, természetesen vannak helyek, ahol azt mondom, hogy megfelelő víztisztítóval megoldva, és az ásványvizeket pedig tényleg a vendéglátás területén lenne érdemes használni. Biztos vagyok benne, hogy ebbe az irányba fog elmenni a világ, mi erre készülünk föl, én nem is azt szeretném, hogy a legtöbb háztartásban vizet vigyünk.
Lehet, hogy a kedves nézőknek így a műsor végére egy kicsit furának tűnt, hogy a Szigetközi Friss Fesztiválról beszélgetve, hogy kanyarodtunk el ide, de hát ugye a filozófiája magának a fesztiválnak is ez, és az Aqua Szolgáltató Kft-nek is ez, hogy az egészségesebb életmódra tereljenek minket, vagy tereljük mi magunkat, meghallgatva a jó szót. A Szigetközi Friss Fesztivál egy része egy teljes koncepciónak, amelyikben benne van a szórakozás, az örömteli együttlét és a hálaadás. És erre hívunk mindenkit. Ügyvezető úr, köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat, kedves nézőinknek pedig a figyelmet. Ez volt a Hírháttér itt a Mosonmagyaróvári Városi Televízióban. Most pedig egészségügyünk című magazinunkkal jelentkezünk. Viszontlátásra!